Ezek az antiszociális napok, amikor kell lesz. Hazudnak a szajam, meg a szívem kicsit gyenge, de mégis egyedül kell lennem. Körülbelül csak egy 15 centivel lejjebb a köldöke alatt. Felejtettem el a tervet, arra ébredek, hogy én megint idegen vagy. Hajnalig vele vagyok, izomlázó nyelvemben. De neki az Oscar, Kelly, the Grammy, Libin a Coco, Bird, Berry Libin a top line, lesz, feel Berry Libin a joint száj, és a fogja segíteni. Nem kell a fake love, meg a szári Tari már nem megyek, oda levisz a teri ó, én már nem megyek, viszont le teri Tiffany köveket akarok a nyakába. Nem kell nekem ez a dráma. Kezében egy tequila, a feje felett pálma. Disney csak nőből van, mi apú kicsi lánya. De nem is olyan szám, de ha leveszi a tiarát. A szeretett nyelve, a pia meg a pirulák. Eljönni a mellett, néha ver a fingelány. Kezében a mézes madzagait.